negyedik-hatodik évfolyamos gyerekek játszhatnak itt. Ugye akik kiöregedtek a suli kézilabda programból, ők még délutánonként foglalkozáson vehetnek részt, és nekik már nem egy napos a bajnokság, hanem egy mini bajnokságot őszi, téli és tavaszi fordulóval játszunk. Ez az első játéknapjuk, 30 csapat nevezett, nagy örömünkre évről évre ez a létszám mindig nő. Most is van 18 lánycsapatunk és 12 fiú. Nagyon szeretem a tanárokat, akik tartják, másodszor pedig, hogy kemény edzéssel el tudjuk azt érni, hogy legyen sikerélményünk és más csapatokat is tudjunk versenyezni, akik erősebbek, és ezáltal ugye tudjunk majd nyerni is. Az élmény, mikor a csapatjáték meg a csapatszellem dolgozik a játékosokban, ezért szeretem a kézilabdát, és ez a szenvedélyem. Elsősorban a kézilabda sportág megszerettetése a célunk, emellett ugye az amatőr versenyeztetés, hiszen ugye itt a véndiákoknál ez egy kitétel, hogy csak amatőr gyerekek, tehát nem lehetnek igazolt sportolók, ugye nyilván más szintet képviselnek, de az ő örömüknek ez is ugye, hogy itt lehetnek, ebben a millióben játszhatnak, az aréna levegőjét szívhatják, ez mindenképpen nagyon jó. Arról nem beszélve, hogy ugye az egészséges életmód elengedhetetlen része a sport, a mozgás, amihez ugye a klub ezáltal is hozzásegíti a várost. Én még csak most voltam ma először, és azt tapasztaltam, hogy szerintem nagyon jó sport, és másnak is kívánom. Amúgy az anyukám üzte ezt a sportot, és szerintem nagyon jó. Hát igazából, hogyha a gyerekem fog járni kézilabdára, vagy hát én beszeretném őt iratni, akkor így tudnám egy kicsit tanítani, és annak örülnék. Miért jó ezt csinálni szerinted? Neked mi a jó ebben? Mi az örömöd benne? Hát, hogy lehet benne nyerni. Gyakran előfordulnak más sportágbeli játékosok, hiszen tollasosok, dzsúdósok, ugye akik máshol igazolt versenyzők, de amatőr szinten a kézilabdát is szeretik, hiszen ez egy másfajta sportág, és én azt gondolom, hogy az egyéni versenyzők nagyon szeretik magukat a csapatban is megmérettetni. Nagyon jó volt, a saját csapatomban mind a kettőt megnyertem, a másik csapatban egyet vesztettünk és egyet nyertünk. Miért szeretsz kézilabdázni? Te azért amúgy is szeretsz sportolni, ezt tudjuk róla, hiszen tollaslabdázol is, meg sok egyéb más sportot űzöl. Miért jó a kézilabdát űzni? Azért, mert nem egyedül vagyok, és hogy lehet passzolni, és imádom. Oh,